tulajdonképpen az Uber magyarországi alkalmazása miatt, pontosabban azért, mert van egy törvényi szabályozás, amit az Uber nem tart be. Tehát korábban kérték a taxisok, hogy ezt szabályozzák, és egyenlő feltételeket biztosítsanak a taxisok számára. A rendelet az megszületett, tehát tulajdonképpen az Uber úgy van engedélyezve, hogy ugyanazokat a törvényi feltételeket kell teljesíteniük, amit a taxisoknak. Ez per pillanat nem áll fent. Ugyanúgy végzik tovább a tevékenységüket, nem fizetnek adót, meg hát tudjuk, hogy milyen problémák vannak ugye az Uberrel. És hát ezt így igazságtalannak érezzük, hogy rá ugyanazok a szabályok vonatkoznak, velünk betartatják, ők pedig nem tartják be.